Vajon belefér 2 mitikus természetfeletti képességekkel megáldott személy egy ilyen pici dobozkába? Bele bizony, meg is nézzük. Zoli vagyok, és ez itt az Összeraklak. Tartsatok velem! Icipici doboz, láthatjátok, a Game Toy Friends nevű webshop keresett meg, és küldtek nekem 2 brickhead készletet. Ez azért izgalmas, mert brickheadeket még nem raktam össze eddig, csak láttam interneten. Igazából picit vonzott is a téma, kíváncsi vagyok rá, hogy milyen az összeépítésük. Keeply márkából küldtek nekem 2 brickheadet. A Keeply egyébként egy egészen ismert, kompatibilis márka, animéket, mangákat vesznek alapul, elég sok Pokémonra, Narutóra épülő készletük van, és ez a 2 brickheadjük is konkrétan egy távol-keleti mitológiára, pontosabban filmre épül. Nem olyan rég futott be Kínában a Nezha démonherceg születése, azt hiszem, nem láttam még, című film, és 2 karakterét, Nezhát és Aobinget rakhatom majd össze. Nezha egy istenség, hogyha jól tudom, a kínai mitológiában, én csak a Smite videójátékból ismerem, Aobing pedig a keleti tenger sárkány hercege, ő is egy kitalált karakter, Ao Kuangnak, ha jól tudom, a 3. fia, ha jól emlékszem. Nem eredeti dobozban kaptam, úgyhogy unboxing nem lesz. Van egy összerakási útmutató. Hát régen raktam már össze ilyen készletet, amihez csak egy ilyen lepedő volt. Az egyik oldalon látjuk Nezhának, és a másik oldalon pedig Aobingnek az összerakási folyamatát. Egyébként a 2 brickhead, az összesen 272 darabos, A0107-es, a párosnak a termékkódja, és 6 év felett ajánlott, és én mondtam, Keeply a gyártó. Ezt a lepedőt, ezt kicsit összehajtjuk, félrerakjuk, és van benne 2 darab zacsi, egy Nezhának, a vörös elemekből ez lesz az övé, egy pedig Aobingnek. Hát, külön ebbe a videóba szerintem nem lesz összerakás fázis elemzés se. Gyorsan összepattintom a 2 brickheadet, és utána megnézzük mindkettőt külön. Én már kíváncsian várom, mert mint mondtam, eddig még ebben a tematikában nem építettem semmit. Nem menjetek sehová. Szuper gyors építés után elkészült a 2 brickhead figura. Tényleg egészen más élmény összerakni őket. Tényleg nagyon gyorsan megvannak. Itt van Nezha, itt van Aobing. Gyorsan fussunk végig először Nezhán. Összehasonlítási alapom nincs a LEGO brickheadekkel, maximum videón láttam róluk bemutatót. Nezha ruházata összész egy mellényből áll, valamint van egy tűzmintával ellátott kis nadrágja. A mellényén is van minta, egy virág, és egyébként minden elem, a 2 kis brickhead készletben is minden elem printelve van. Úgyhogy ez dicséretes. Talapzaton áll, amin nincs semmi névtábla, nincs semmi egyéb, semmi extra. 2 oldal, 2 kis kéz, ami egy icipicit bénácskára sikeredett, de ez van. Van szeme, valamint a homlokán ott van a tűzelemnek a jele, aminek ugye a vékonyabbik része felfele mutat. A haja is tök szépen meg van csinálva, és 2 konyban áll 2 oldalon. Megnéztem, hogy ebben a bizonyos filmben, animációs filmben hogy néz ki, és tényleg nagyon hasonlít, igazot jóval csíntevőbb ábrázata van. Annyi, hogyha jól tudom, a LEGO brickheadeknek a feje közepén van egy rózsaszín brick, ami az agyat szimbolizálja, ez itt kimaradt. De hogyha tévedek, akkor majd kijavítotok. És itt a másik figuránk, Aobing, aki egyébként a sorozatban Nezha ellenfele, majd egyik legjobb barátja, a sárkányherceg. Ő egy icipicit más megközelítésű figura, több kis apró részlet található rajta. Maga a ruhája is, ami az egész testét borítja, míg Nezhának a mellkasa szabadon van hagyva, ugye ez a testszínű brick látszódik, addig Aobingnek egy ilyen fehéres, tunikaszerű vagy kimonószerű ruhája van, amin kék mintázat, ilyen pikkelyszerű mintázat fut végig, ez nem véletlen. Neki hegyes a füle, mint a tündéknek, míg Nezhának nem. Egy konyba van a haja, amit egyébként lehet így egy picit
változtatni. Egyébként a haja is kék színű, megy a ruhájának a mintázatához. Neki a vízelem van a homlokán, a vízelemnek a jele, aminek ugye lefele mutat a vékonyabbik része. Tökre tetszik, hogy mivel sárkányherceg, ember alakjában is vannak sárkány tulajdonságai, például a két kis szarvacskája, ami a homlokán csücsül, valamint szerintem a pikkelyek a ruházatán is erre akarnának utalni. És van két fegyver a kezében, ő a jeget meg a vizet tudja manipulálni, hogyha jól tudom, hogy két ilyen staff bot-szerű elem van a kezébe, amivel tud, hát gondolom én varázsolni, de mint mondtam, nem láttam ezt az animációs filmet. Hát és neki sincs rózsaszín brick a buksjában, úgyhogy ennyi ez a két kis figura. Jók és masszívak egyébként ezek a brickheadek, tetszenek, úgyhogy kidobom őket gyorsan a polcra. Ha a jövőben is rakhatok még össze brickheadet, akkor mindenképpen megteszem, mert ezek olyan projektnek is jók, amiket igazából a nagyobb elemszámok közé be tudok szúrni, és így biztos, hogy van állandóan tartalom. Még egyszer elmondom, az elemek minősége jó. Az útmutatóra kicsit oda kell figyelni, mert a lépéseknél nem írja, hogy pontosan melyik elemeket kell használni, tehát mindig neked kell nézned, hogy mik az újak az adott lépésben. A printelt elemekért hatalmas pluszpont, még ilyen kis készleteknél is, úgyhogy még egyszer mondom, ezek a brickheadek, nem tudom brickheadekkel összehasonlítani, de nekem egyenlőre mondjuk egy 9/10-es. Csak azért, mert biztos van ennél jobb is, és akkor az a 10/10-es, meg rosszabbak is. Ez most egy ilyen szűkebb szavú bemutató lett, én köszönöm a Game Toy Friendnek a két kis brickheadet, hogy elküldték nekem. Van egyébként hozzájuk egy 30%-os diszkont kódom is, valamint egy külön oldal a csatornámnak szentelve az ő weboldalukon, ahol az általam bemutatott készleteket fogják felsorolni, de azt linkeket szokás szerint megtaláljátok a videó leírásában. Én köszönöm a figyelmet, ti vigyázzatok magatokra, iratkozzatok fel a csatornára, hogyha tetszett a bemutató, dobjatok rá egy lájkot, kommenteljetek, és nem sokára találkozunk. További szép napot nektek, sziasztok!